Üdvözlünk minden kedves nézőt! Itt is vagyunk a 2016-os észak-amerikai LCS tavaszi évadának az első napján. Jó magam, Talatosz vagyok, és az elemzői asszal mostani társam Buci lesz. Szervusz, Buci! Sziasztok, én is szép estét kívánok mindenkinek, és végre elérkeztünk ide is, Amerika, észak-amerikai bajnokság, 2016 tavaszi szezon, és rögtön egy jó, hát összecsapás, ugye visszavágója a döntőnek, ez azért ugye Európában és meg Amerikában is mindig így történik. Úgyhogy nagyon-nagyon kíváncsi leszek egyrészt az új csapatokra, hogy mit tudnak majd kezdeni. Kifejezetten például azért a Renegades-re vagyok nagyon kíváncsi, mert ők tényleg megnyerve a Challenger Series-t bejutottak ugye az észak-amerikai profi ligába, és innentől kezdve a többi új csapat az meg így össze lett pakolva. Ugye szétesett a teammate, a Team Coast, nem vállalták azt, hogy jöjjenek az LCS-be, és ezért lettek új csapatok ugye kialakítva. Ugye hihetetlenül sok csere történt az LCS-ben, most 138 pozícióváltás történt összességében, ami azért nagyon brutális, azt kell, hogy mondjam. Tehát a jól megszokott kis észak-amerikai tempó például, ugye, az feltehetőleg amúgy most át lesz írva, és nem csak a játéknak az átalakításai következtében, hanem úgy ugye a játékosok egyszerűen tényleg nagyon nagy mértékben kicserélődtek, más csapatba kerültek, vagy más pozícióba esetleg, úgyhogy új játékstílussal kell, hogy most a csapatok és ugye egész Észak-Amerika szembenézzen. És ahogy te is mondtad, hát vannak bőven új csapatok, új játékosok, és TSM, CLG kezd, akik régi nevek, a történelmüket nem lehet elvenni, de hát a játékos bázis azért az eléggé megváltozott mind a két része. Hát egyrészt megváltozott, másrészt azért most ugye Double Lift nem Afrumu mellett fog ugye az alsó ösvényen garázdálkodni, hanem pont, hogy ellene, tehát a korábbi csapattárs ellen fog most küzdeni, és ugye Double Lift a TSM színeibe vándorolt, és mellé érkezett. Rivalisnak a és ugye mellé érkezett Yellowstar, aki, tehát hogy ugye még azt is érdemes elmondani, hogy nagyon sokan jöttek Európából, illetve Koreából is most újonnan az észak-amerikai bajnokságba, és azért tényleg nem kis nevek, hát a, nem tudom, a három fanatikus is átkerült, kettő egyben, ugye az Immortals-ba a Huni és Rainover, Yellowstar pedig ide a TSM-be, tehát mindenképpen ezek lehetnek az okai annak, hogy például meggyorsítják a játékot egy picit, illetve én még arra leszek nagyon kíváncsi, hogy ugye most Börzen és Double Lift együtt tudnak majd csapatként játszani, és ők azok, akik például az egész nyári szezont, hogyha megnézzük, akkor az összes gyilkosságot azt ők hozták el. Első, második hely, Double Lift, Börzen, úgyhogy mindenképpen nagyon kemény lesz ez a TSM. Igen, és ugye ráadásul meg azért is szép, hogy ebbe a TSM ugye belekerült Yellowstar is, ugye MVP lett a mostani világbajnokságon legalábbis, hát most már ugye ez nem a mostani, hanem a tavalyi akárhogy is nézzük, tehát a 2015-ös világbajnokságon ő lett a legértékesebb játékos, ami kőkemény dolog, tehát ha belegondolunk, hogy a világ legjobbjai között a legjobbnak járó kitüntetést megkapja, az egyéni kitüntetés, az mindenképpen sugallja, hogy Yellowstar tökéletesen jó játékos. Hihetetlen hívásai voltak már az előző szezonban is. A mostani Fnatic is talán egy picit szenved ezen hívások hiányai miatt. De hát meglátjuk, hogy a TSM mit tud ezzel kezdeni, ugye, hiszen új csapat mégiscsak teljesen más környezet Yellowstar-nak, tehát hogy azért egy kulturális sok kezd neki, hogy Európából átkerül Észak-Amerikába, és kérdés, hogy mennyire szokott össze, mennyire szokta meg a felületet, vagy például azt is meg kell említeni, hogy azért Észak-Amerika és Európa között, nem a játékos teljesítményt nézzük, hanem csak a hype-ot, csak a szerepedet. Akkor például Los Angelesben, hogyha te itt járkálsz, Kaliforniában, Yellowstarként, akkor nagy valószínűséggel simán megállítanak, autogram, minden, hiszen folyamatosan a csapból is ez folyik. Egyszerűen sokkal nagyobb a hype Észak-Amerikában. Nem véletlen, hiszen ugye sokkal több pénzt is ölnek bele, ezért is tudott ennyi például európai játékos átjönni ebbe a régióba. Ez sem utolsó bizony, de azért ejtsünk szót a CLG-ről is egy picit, azért ott is történtek változások méghozzá. Elsőként azért említsük meg, hogy Zion Spartan maradt, csak most már ugye a polgári nevén majd Darshanként fogunk hivatkozni rá, úgyhogy ő azért ott maradt a felső ösvényen.
És a középső ösvényen történt egy olyan változás, hogy eddig cserepadon ülő Huhi lesz majd, aki itt fog játszani, illetve ugye a Double Lift eltávoztával, ugye kellett egy lövész, a Pridex Stixei lesz, aki jön, őt már láttuk játszani, és hát azért nekem még annyira meggyőző nem volt. Tehát valahol még egy picit neki is bele kell szoknia, ugyanúgy, hogy például a Cloud9-os Incarnation-nek, aki szintén majd nevet változott és Jensenként fog majd hívni, de hogy valahogy egy picit én úgy gondolom, hogy bele kell még ebbe az LCS szintre hozni, tehát hogy... Igen, viszont ugye a CLG egyetlen egy emberes cserével rendelkezik, de ha végig gondoljuk mondjuk az Oriennek a példáját nézve, ez nem biztos, hogy jó óment, tehát lehet, hogy sokkal inkább beleül az ember abba a kis székbe, hogy jó, rendben csak egy ember cseréltünk, igazából piszok nagy királyok vagyunk, aztán mégse. Tehát, hogy ez nem jön annyira össze, tehát a Counter-Logic Gamingnek szintén azért sokat kellett alkalmazkodnia, nem csak a csapat összhang újabb kialakításában, hanem azért a játék ugyanúgy tényleg rengeteget változott, nem szabad elmennünk amellett, amit kihangsúlyoztunk az európai régió során is folyamatosan, hogy mennyi változás történt, és hogy nagyon, de nagyon büntethetőek azok a csapatok, akik azt mondják, hogy mi kérlek szépen konzervatívak vagyunk, neofóbiánk van, nem fogunk változtatni, a jól bevált régi előző szezonbeli recepteket kezdjük el hozni, vagy ha még csak egy olyan hőst is hozunk el, például Ryze volt egy ilyen, aki leginkább ugye nem vált be, vagy legkevésbé tudott beválni a választások során, tehát ehhez is kell tudni alkalmazkodni, és ez is egy nagyon nagy kérdés, hogy a Counter-Logic Gaming vagy a TSM lesz alkalmas arra, hogy jobban éljen ezekkel az újabb meta által nyújtott a lehetőségekkel. Ugye arról is beszéltünk még tavaly, mind tavasszal, mind nyáron, hogy a Counter-Logic Gaming mindig jól szokta kezdeni általában a szezont, aztán valahogy a közepe tájékán egy ilyen nagy mélyrepülésbe kezd, és nagyon sokáig nem tudtak ebből kikeveredni. Egyedül nyáron voltak képesek arra, hogy utána nagyon jó pozícióban ugye eljussanak a döntőig, és még hozzá meg is tudják ezt nyerni. Tehát 3-0-ra, tehát nagyon erős csapattá vált. A kérdés az tényleg az lesz, hogy Double Lift elvesztésével mit tud majd kezdeni, mert mindenképpen fontos lesz a lövész pozíció, nem csak a változtatásoknak, nem feltétlen azért, mert nem tudom, 40 ezer gyilkosság lesz egy meccsen, de mindenképpen fontos, hogy az ő sebzése, illetve az ő mechanikája, mármint a lövész játékos mechanikája, az hogy tud kijönni, hova tud helyezkedni, mennyire lehet büntetni a saját ösvényen. És azért Double Lift szintén, ha emlékszünk nem is a világbajnokságra, hanem utána az All-Star-ra, ott azért ő is nagyon sokáig eljutott például az 1v1-ekbe, amit ugye Björgzen nyert meg, de azért az 1v1-ek legalább annyiban mutatnak, hogyha ösvényfázis van, akkor mit tud kezdeni esetleg mondjuk egy rajtaütés nélkül az ellenfelével a játékos. Így van, és ugye mindenféleképpen fontos szerepe lesz itt is amúgy a dzsungeleseknek, és hát X-Smithy, tehát Smithy igazából egy jó dzsungeles szerintem. Tehát ezt bátran állíthatjuk, ugye ő a CLG-nek a dzsungelese, és hát neki legalább annyi előnye van, hogy ugye Darshan az már régóta ott van a csapatban, tehát az a szinergia, amire szükség van a felsősvényes és a dzsungeles között, az nem sérült a cserék következtében, az még mindig megvan, és egészen jól működött. És láttuk azt is az európai régióban, hogy jó lehet az, hogyha ez a két pozícióban lévő ember jól együttműködik, hiszen mind a felső ösvényes kap egy erős lórugást, mind pedig azért az elfideltebb dzsungelesek, tehát akik tényleg egy picikét, még nem is kell a gyilkosságokat, csak támogatásokat szerezzenek, az már bőven elég, és utána végig tudják befolyásolni a mérkőzést. Akár mondjuk egy Elis, hogyha beindul egy-két támogatással, vagy akár egy gyilkossággal, utána például sebzést építve Elisre, hát rettentő fájdalmas tud lenni, azért ezt már bemutatták nekünk Európában. És ugyanez, ugye a TSM-nél, hogyha megnézzük a felsősvényt és a dzsungelt, akkor ezért két új ember érkezett, Hauncer és Svenskeren személyében,
akik hát játszottak már együtt, ugyanis azért a különböző bajnokságokon, nem is feltétlenül az LCS-ben, hanem különböző a Kolonyban, vagy esetleg pontosabban San Jose-ban. Ott azért megmutatták, hogy tudnak azért ők együtt játszani, de szintén, amit mondtál, az teljes mértékben igaz, hogy nincs még meg talán az az igazi összhang a két játékos között, de ez szépen lassan szerintem az idő elteltével majd ez változni fog, és azért ISM nagyon erős lett ezekkel az új játékosokkal szerintem, de tényleg kérdés lesz, hogy csapatként hogy tudnak majd együtt mozogni. Így van, és közben amúgy meg szeretném jegyezni, hogy ugye a háttérben amúgy egy jó kis videó van Double Ifről és Yellow Starról, ez megtekinthető amúgy a YouTube-on van hozzá magyar felirat is szerintem, vagy legalábbis eléggé nagy eséllyel, hiszen mostanában szoktak, minden esetre a Loli Sports YouTube csatornáján ezt meg lehet tekinteni. Érdemes, egy röpke 10 perces videóról van szó, igazából egy uzsonna mellett tökéletesen elmegy, de amit ki szeretnék eddig még így, pontosabban meg szeretnék említeni, és egy picikét talán elszakadva Észak-Amerikától, sőt nem picit, hanem eléggé, ugye az a fantasztikus magyar játékosunk, aki nem Vizi Csacsi jelen esetben, hanem ugye Mumus, aki az orosz bajnokságban, az LCL-ben játszik jelen pillanatban, ugye ez az orosz LCS, de ugye az LCS az mindegy, tehát hogy lényeg az, hogy az orosz helyi bajnokság, ugye sokan kérdezitek tőlünk, hogy például ezt nem akarjuk-e magyarul csinálni, de nagyon szeretnénk, csak az a gond, hogy nem tudjuk, tehát nincsen megfelelő jogunk arra, hogy az orosz bajnokságot közvetítsük, sőt, hát mondhatnám úgy is, hogy senkinek nincsen ehhez most joga jelen pillanatban, csak az oroszoknak, úgyhogy csak az adott nyelven nézhetitek majd az ő mérkőzéseiket. Azt azért meg szeretnénk jegyezni, hogy fölényes győzelemmel indított Team Empire, a Mumuség csapata. Érdemes azért őket is figyelni, és hát amint tudjuk, mi is becsatlakozunk, mert hát megéri, mindig jó egy magyar játékos. Illetve mindig követni. Fogunk hivatkozni rá, tehát azért olyan szinten, én úgy gondolom, hogy követni fogjuk az ő pályafutását is, hogy esetleg a híradókban vagy ilyen adásokban azért mindenképpen megemlítjük, hogy mi történik az orosz bajnokságban, nem csak az európai, nem csak az amerikai, hanem így egy kicsit kitekintve még keletebbre, de nem Ázsiáig, azért az oroszoknál is azért már végre van egy profi játékosunk, a mi kis hazánkból még egy. Azt azért akkor most gyorsan így visszatérve Észak-Amerikára, beszéljük át egy, tényleg csak egy pár mondatba, főleg, hogy most már két nap lement Európában, és emiatt van egy kis rálátásunk a dolgokra, nem csak úgymond predikcióink, tehát jóslásaink, hogy vajon mi lehet, hogy mit gondolsz, Buci, a 6.1-es változással, ahogy bejött, mik azok a legfontosabb tényezők, amik leginkább szignifikáns mértékben tudták befolyásolni a játékmenetet, vagy meghatározták azt? Én már rögtön a választási és tiltási fázisnál kezdeném az egészet, ugyanis már ott lehet akár egy kisebb fajta előnyt szerezni. Tehát már amikor kiválasztják a csapatokat, a hősöket, akkor már talán, ha nem is mondom azt, hogy megnyerte a meccset, mert azért még mindig tud hibázni valaki, de ez nagyon fontos lesz, és ha már erről beszéltünk, akkor adjuk is át a Caster kollégáknak a szót. Így van, Nono és Iovin már alig várja, hogy elkezdjék a CLG és a DSM összecsapását. Tiétek a szó, srácok! Sziasztok! Jó estét kívánunk mi is innen a kommentátor állásból. Jó magam, Nirnó vagyok, és rosszul érzem magam egy kicsit. Már is jobb. Na tehát, üdvözlünk titeket innen az észak-amerikai LCS első mérkőzéséről, ahol a TSM a CLG csapatával fog összecsapni. Itt van velem kommentátor társam, Iovin. Szia, Iovin! Szervusztok, üdvözlök mindenkit a 2016-os észak-amerikai LCS-en, és utólag én is köszöntök mindenkit az európai is az előző két napban, ahol sajnos nem tudtam részt venni, de ez nem számít most. Végre sikerült eltalálnom ide a stúdió, hogy nagyon el van rejtve, ez itt két napig borong, tehát így
bolyongtam és próbáltam ide találni, nem sikerült, de ma igen. Próbáltuk lerázni, de nem sikerült. Igen, igen, nem próbálkoztak eléggé jól. Minden esetre, ugye, hogy azt már az európai LCS-en is megszokhattátok, Észak-Amerikában is ugyanaz a módi, az előző szezonnak a döntőjét fogják nyitó meccsként újrajátszani, ami nem más jelent jelen esetben, mint hogy a TSM és a CLG fog majd összecsapni. Igaz, részben más felállásokkal, például, ahogy említették már, Thanatosék is, Double If például átment a TSM-hez, sőt a TSM-ben gyakorlatilag csak Björnsen maradt meg. A CLG-nél kisebb-nagyobb változások ugye voltak, de ott is elég sok tagot tudtak lecserélni. Na minden esetre, én az alsó ismeretre vagyok kíváncsi majd mind a két csapatnál. Ugye Double If egyrészt szintén egy nagyon tapasztalt játékos, de Yellowstar. Yellowstar talán az egyetlen megmaradt, tényleg őskövület még ebben a játékban, aki konkrétan még az első szezon világbajnoksági döntőjén is játszott, igaz, akkor még nem a Fnatic csapat színeiben, hanem a AAA-ben, azaz Against All Authority-ben, és ugye vesztett, de ettől függetlenül 5 év kemény tapasztalata van a háta mögött, és ezt minden bizonnyal be is fogja vetni a TSM javára. Igen, Double Lift-ről sokat beszéltünk, hogy fog olyan teljesíteni, ezért egy olyan támogató állt mellette, mint Afromu, és most ezzel az igazással TSM hozott mellé egy legalább olyan, hanem jobb támogatót, úgyhogy Double Lift egy nagyon veszélyes pontja lehet a TSM játékának, ugye, ahogy a Bjerzen és a középső ösvényről, és azért ne felejtsük el Hunter sem a felső ösvényen, hát aki remek szezont hozott az európai LCS-ben, meglátjuk, hogy az amerikai mennyire fekszik majd neki. Rumble-t ugye ebben a patchben, a 6.1-ben erősítették, mégsem láttunk Európában, mert sokkal fontosabb választások, például a Lissandra, vagy akár az Olaf, netán a Lulu, ami nem igazán működött ugyan, de előszeretettel hozzá kell. Meglátjuk, hogy Amerikában mennyire lesz más ez a bizonyos meta, amit kialakítanak, mint Európában. Igen, azért alapvetően általában vannak hasonlóságok a két régió között, de kisebb-nagyobb változtatások azért megfigyelhetőek mindenképpen. Ugye főleg ez a tavalyi szezonban volt igaz, hogy az amerikai LCS-re egy sokkal passzívabb játékstílus volt jellemző, míg az európaiak picit agresszívebben tudtak játszani, és ebből kifőleg ugye az ő meccsmérkőzések ideje is sokkal hosszabb volt. Nagyon kíváncsi leszek majd, hogy ez az idei szezonban mennyire fog változni. De több időnk most nincs is, ugyanis kezdődik a tiltási, valamint választási fázis, és a TSM oldaláról Fiora, valamint Olaf az első tiltások, mind a két karaktert láttuk nem egyszer már a felső ösvényen az európai LCS-ben, és ugyanígy Tamkencs is a felső ösvényről lett kitiltva, míg Ryze általában a középsőn, de a felsőn is egy flexibilis választásként megjelenhetett volna. Így van, kicsit olyan, mint az előző szezonban a Lulu választás, ami szintén egy teljesen flexibilis választásnak minősült ugye akkoriban, és ennek köszönhet ugye pontosan, ahogy elmondta, több ösvényre is hozható, minden esetre úgy leszik, hogy az észak-amerikai kollégáink azért követték valamelyest az európai LCS-t, ahogy az várható volt, és még mindig az utolsó tiltásra várunk a CLG oldaláról. Kindred vajon bent marad-e? Ez egy nagy kérdés, hiszen Európában rengeteget tiltották, mind Gangplanket, mind pedig Kindredet, és Alice nem ért tiltást egyszer sem, viszont még ugyanúgy érhet például Poppy, aki a támogató pozícióba elhozható, és egy Corki, végül egy Corkit tiltanak ki, akinek egy Rumble-höz hasonló végső képességet adtak a kis csomaggal, amit fel tud venni, remekül használható, és így van a dzsungelbe, már ki is választja a TSM csapata Alice-t, amely Európában azt jelentette, hogy az őrszemezés sokkal pozitívabban jöhet ki azon csapat számára, aki rendelkezik ezzel a karakterrel, és a játék korai szakaszában a rajtaütések minősége rendkívül jó lehet, hiszen talanyával lehet érkezni. Így is van, illetve úgy összességében egy eléggé agresszív dzsungeles Alice, és szerintem nagyon illik egyébként Svenskerennek a stílusához, akit ne felejtsük el, még a legendás Nidaliával is megismerhettünk párszor. Ugye láttuk az IEM-en, hogy nem annyira működik most már ez a Nidali, viszont Alice pontosan ez a karakter lehet, aki Svenskeren kezében elég nagy káoszt tud majd teremteni a CLG oldalán. Hát meglátjuk majd, hogy mennyire sikerül például Darshant megviccelni ezzel a Lissandrával, hogy érkezhet majd a jégösvény, és X-Mity ugye, aki maradt a dzsungelben, pedig még mindig Rek'Sai-jal fog jönni, úgyhogy megint a két királynő csapat össze a dzsungelben, és úgy látszik, hogy az amerikaiak is úgy gondolják per pillanat, hogy
ezt a Lulut mi azért jobban tudjuk használni, mint az európaiak, legalábbis megpróbáljuk megmutatni, hogy ez így van. És hogyha ez valóban érkezik, még mindig egy flexibilis választásról beszélünk, tehát akár Björgsen, akár Hanser kezei közé is érkezhet, attól függően, hogy a CLG majd mivel fog erre válaszolni. Ugye van még egy választása a TSM-nek, amit egyelőre még csak meg sem mutattak nekünk, úgyhogy még fogalmunk sincs, hogy mi lesz majd a következő. Igen, azért azt látjuk, hogy a középső ösvényen az orvadászok sokkal jobban tudnak működni, mint a mágusok, ezért előre vetíthető, hogy Hauncer lesz az inkább, aki luluzni fog, és ez egyébként jól is működhet majd Lissandra ellen, aki egyébként még egyetlen nem biztos, hogy a felső ösvényre érkezik, és egy Alistar, valamint egy Tristana választás. Double Leap nagyon sokszor játszott már Tristanával, nem is rosszul, 5-szörös gyilkosát, az a Pentakilt is ért el vele, és emellé Yellowstar egy olyan karaktert hozott, akivel ugye a play hívó, tehát a játékokat ő hívta annó még a Fnatic csapatában, miközben Rolexnek köszönjük szépen a hetedik hónapja a feliratkozását. Tehát Yellowstar az, aki tudja hívni a játékokat, és Alistar erre nagyon alkalmas, főleg amiután megvette a cipőjére az elfedés pecsétjét. Így is van, ráadásul Yellowstar pontosan az az agresszív típusú támogató játékos, aki jól működhet majd ezzel a karakterrel. Ráadásul olyan szinten figyelnie se kell Tristan, hiszen el tud ugrani, de Afromu! Hát mondjuk úgy, hogy... Kitől várhattuk volna, ez egyetlen, nem tőle. Igen, tehát a Bard az érkezik Afromutól, hogy azt már megszokhattuk, ez az ő... nem is tudom, legjellemzőbb karaktere talán, olyan a szempontból, hogy más nem játsza, így van a Vérbárdi Stixei, végül egy Kalisztával fog jönni. Hát érdekes dolgok lesznek itt az alsó ösvényen, az biztos a túlvilági hívással bedobni egy bárdot, majd ugye a Q képességével szépen lekötni egy-két célpontot, ez mindenképpen jó lehet. Sőt, egyébként arra is nagyon jó lehet még, akár hogy bár ugye a végső képességével el tudja készíteni azt a helyzetet, hogy két embert mondjuk hát Zonya homokórájába zár, majd utána használja például a túlvilági hívást Kalista, és amint kijönnek abból az arany állapotból, egyből lehet őket feldobni, és akár a nyársra dobni például ezt az Alistart. Igen, és ami nem egy ilyen nagy változtatás ebben a patchben, a 6.1-ben, miközben egy Twisted Fate, valamint egy Mundo érkezik a TSM csapatába, így azt jelenti, hogy nagyon mobilis lesz a TSM csapata, mind Elise által, mind Tristan által, és ott van még a Twisted Fate is, főleg így ez egy remek kompozíció. Meg hát azért Mundo is a végső képessége alatt úgy rohan, mint a tank, tehát így őt van. Nem fogod hát megállítani. Így is van. És még amire kitértem volna, hogy a Bardon is esett egy kisebb változtatás a 6.1-ben, ugyanis ő most már nem csak tölcsérben lassít a kis összeszedett műtyűrjei után az alaptámadásai, hanem egy kis körben is körülötte, tehát területi sebzés, valamint területi lassítást is tud okozni ezáltal, hogyha elegendő jelzőt gyűjteget össze a passzív képességére. Kicsit hasonlít egyébként pont Twisted Fate-nek a piros kártyájához, hogyha azt vesszük. Igen, az is egy területi lassítás. Ez még annál is egy kicsit több, miközben ott lesz Dashan kezében egy Jax, amit én nagyon vártam Európában, hogy valaki elhozza, mégsem tudta senki kiválasztani magának. Lássuk, hogy hogyan működik ez a Jax. Hát a Darshan azért eléggé híres a Jax játékáról, legyünk őszinték. Ő annó még volt olyan, hogy is mondjam, hát helyzetben, amikor lényegében egy Jax játékosként tekintettünk rá. Kicsit olyan volt, mint Wurlib Európában, de talán annyira nem egydimenzionális játékos. Minden esetre közben Dupengé OP. Igen, szóval Dupengé. Rendkívül erős, és bár drágították a tárgyat, ettől függetlenül olyan erős jelleg ez a tárgy, hogy nyilván, hogyha Jax megvásárolja magának, egyetlen egy tárgy elég lehet ahhoz, hogy ő beinduljon, és hogyha beindul, nehéz megállítani Jax-et. Így is van, mondjuk azért azt hozzá kell tenni, hogy egyrészt a Dupengét egyik patchben ugye drágították, és a másik patchben pedig ugye a területi sebzését csökkentették, pontosabban azt a hatókört, amiben sebez. Tehát ennek köszönhetően azért a váltott ösvénytolás valamelyest, nem sokkal, de valamelyest megnehezül. Igaz, egy Jackson még mindig tökéletesen működik. Tehát ugye mondják azt sokkal, hogy Dupengét mindenre, mert tényleg mindenkire jó. Nyilván ez így önmagában nem igaz, de hogyha választanunk kell egy karaktert, aki a legjobban működik, akkor talán Jackset lehetne mondani a Dupengére.
talán Iréliával egyetemben, minden esetre egy nagyon erős választás lehet, és hogyha az a Jax meg tud indulni a játék első szakaszában, és ténylegesen egy akkora erőfölényt tud majd képviselni, hogy például egy ember nem képes őt megállítani a váltott ösvénytolásban, akkor Darshan komoly gondokat tud majd okozni a TSM számára, hiszen az ő jelenléte el fogja csalni a TSM-nek az erőforrásait a térképről, és így a CLG már is különféle helyzeteket alakíthat ki, miközben a nagyon szép bevezető animációt láthatjuk, amit talán a világbajnokságon figyelhettünk meg először. Egy nagyon szép kis újítás. Közben a TSM ugye a kék oldalon, CLG a piros oldalon, betöltöttünk az idézők szurdokába, és a TSM már is vonulhat a CLG dzsungelében. Igaz, egy őrszemen fognak szépen átsétálni, de a CLG pontosan tudja, hogy a TSM merre ólálkodik a dzsungelében. És erre már reagálnak is, hiszen az ellenfél déli dzsungelében azonnal egészen mélyreállítanak, és megpróbálják kihelyezni a mélységi őrszemeket. Ezt láttuk már, hogy a tegnapi napon, hogy hogyan lehet jól kicselezni, hiszen hogyha középen a kapuból érkezel az ösvényedre, akkor valamelyest van lehetőséged arra, hogy elkerüld a mélységi őrszemet, és olyat is láttunk már, hogy egy csapat odaállt, és azonnal leszette két emberrel azt a bizonyos őrszemet, hogy mélységen próbáltak kihelyezni, ezt éppen Rocket csapata tette a Vitality-vel szemben, még az első egyébként napon. A kölni IEM-en is megfigyelhetünk ilyet, pont a győztes csapat, ugye ők voltak azok, nem csak az ösvény, de a dzsungel bejáratot is beőrszemezték, hogy még véletlenül sem lehessen azt kikerülni. Hát Stixei és Afro minden esetre le fognak bukni, így a CLG egy ösvény cserével fog kezdeni, ugyanúgy, mint ahogy a TSM. Erre reagál azonnal a TSM, hiszen Mundo volt az, aki elkezdett haza teleportálni, még azért oda segített Svenskerennek, de most fog hazatérni, és valamelyest reagál is a TSM csapata erre a bizonyos ösvény cserére. Így is van. Ugye megfigyelhetjük azt, hogy Mundo és Elise teljesen pofátlanul, ugye a CLG dzsungelében kezdte meg a körútját, a vörös szederhátat szeretnék elhozni. Ugye erről Xmikinek egyelőre tudomása nincsen, bár Jax, azaz Darshan ugye az alsó ösvényen van, és ugye hát nyilván észrevette, hogy nincsen vele szemben senki, mindesetre Björzön és Huhi már is cserélnek a középső ösvényen, közben éppként Jackson ugye romlás itala figyelhető meg, ahogy ezt talán már várhattuk. A korai cseréknél minden esetre nagyon nagy szerepe lesz ennek a kis Itókának, hiszen a plusz sebzésnek köszönhetően, meg úgy önmagában a Jax választásnak köszönhetően eléggé jól tudja kialakítani majd a helyzeteket. A TSM azonban a felső ösvényt inkább visszacseréli az alsóra, tehát Double Lift és Yellow Star párosa, majd Darshannal nézhet esetlegesen szembe, viszont Darshan éppen visszatart a bázisába, és a kérdés az az, hogy fognak-e ők is egy újabb ösvénycserét eszközölni. Hogyha a kis térképet nézzük, akkor egyelőre úgy tűnik, hogy igen, hiszen Darshan nem az alsó, hanem a felső ösvény felevette az útját. Igen, a Hunter mégsem tért haza korábban, és Hunkrazy Fishnek közben köszönjük szépen a feliratkozását, de bajban lehet itt Hunter, hiszen jön egy teleport, négy emberrel érkezik a CIG csapata, a kábítás jó akromultól kijön egy égetés, Hunter villant, a feldobás jó Smithy-től, az első gyilkosságot pedig a észak-amerikai LCS-ben Stixei szerzi meg valóban, és X-Smithy is villant, ami véleményem szerint egy hiba volt. Ugyanis a lassítás már megvolt, ugye ott volt a kábítás egyrészt Afromuton, Hunter elhasználta már a villanását, és ne felejtsük el, hogy Stixei egy Kalisztával üldözte azt az Alistart, Mundót, tehát a kirántott dárdák szerintem elegendőek lettek volna, és még egy feldobás attól az X-Smithy-től nem feltétlenül kellett volna ennyire, hogy az legalábbis egy villanásért cserébe. Minden esetre az első gyilkosság, sőt az első torony is így meg lesz a CLG oldalán, ráadásul Darshan hagyta a lehető legtöbb miniont meghalni a torony alatt, hogy ezzel is aranyat, illetve tapasztalati pontot ugye lopjon el lényegében a TSM-től. 0-1 per pillanat, azaz 1-0-ra vezet a CLG, 1000 aranyjal, hiszen egy torony és az első gyilkosság is az övék, és hát meglátjuk majd, hogy hogyan sikerül erre válaszolni a TSM-nek, ha gyilkossággal nem is, de egy válasz toronnyal úgy néz ki, hogy igen, hogy az Double Lift tankolt ennek a végét, de megvan az első torony, és így az aranykülönbség már is csak 300 a két csapat között. Igen, viszont Double Lift az, aki sokkal több farmot tudott megszerezni, mint Stixei, most már egy 9-szel többen rendelkezik, és mert Stixei most ér ki az ösvényére, ezt meg fogja tenni majd Double Lift is, valószínűleg a felső ösvényre fog menni Yellow Star-ral egyetemben, és Darshannal fognak szemetet nézni,
És az a helyzet, hogy Darshan már a negyedik szintjét is meglépni, míg Hunter mindössze kettes, úgyhogy érthető, miért nem szeretnék egy az egyben engedni egymásra ezt a két karaktert. Két szintkülönbség, az a problémás lehet a játék ilyenkor a szakaszában. Hát eléggé, ráadásul. Mondjuk olyan szempontból nem látszik még a különbség, hogy ugye különösebben vásáron nem volt otthon még Darshan sem, hiszen még mindig azon az egy romlás italán ül. Még ugye Mundo ezzel szemben egy-két életerő italát tudott csak vásárolni a Dorán pajzsa mellé, de úgy látszik, hogy megint Hauntzerre fáj a foguk. Erre viszont most a TSM is válaszolhat, hiszen Doublelift és Yellowstar-ra közelbe vannak. Óhó, könnyedén kialakulhat egy 3-3 elleni szituáció, ezt felismeri a CIG csapata, és hiába vannak egy gyilkosság előnyben, nem próbálkoznak ilyen veszélyes manőverrel a játék korai szakaszában, ugye torony alá menni mindössze 3-as, 4-es szinten, az mindig veszélyes lehet. Svenskeren a saját dzsungelét próbálja meg megtisztítani, vagy akár érkezhet később Darshanra is, de még továbbra is Hauntzernek két szint a lemaradása, és a farmban is jócskán le van maradva. Jaj, most viszont Darshan lehet. Jön a teleport, és az ellencsapás elől sikerül villanni a Svenskerennek, ott pedig a fók fog rárabbanni két játékosra is. Huhi volt az, aki teleporttal érkezett, lehetett tovább ugrani Darshannak egy villanás, és utána a végső képessége Huhinak. Teleportálni nem fog, Visszétfét megállította ezt a képességét, és Huhi az, aki megszerzi a CLG második gyilkosságát. Így van, 2-0 a CLG javára. És hát úgy néz ki, hogy egyelőre nagyon szépen játszik a CLG, a TSM pedig csak próbálja a válaszlépéseket keresni ezen a mérkőzésen, miközben a twitterezők 86%-a mondja, hogy a TSM fog nyerni. Hát egyelőre nem úgy néz ki, hogy ez a helyzet, sőt egyáltalán nem, ahogy te is mondtad, két gyilkosság az, amivel a CLG jelenleg vezet, és akár az első sárkányra is megindulhatnának. Ugye azt ne felejtsük el, azért a dzsungelben is van egy kis különbség, de Afrumúra közben elkapják. Afrumúra a kezdeményezés, jön a kipárasztás, villanás, át lehet menni jó messzire. Az a bizonyos csúszdával Afrumú tökéletesen használja Bard minden képességét, és így életben maradhat. Életben bizony, Doublelift pedig nem akarta megkockáztatni a falon túl váró kábítást, amit Afrumú minden bizonnyal kiosztott volna rá. És így nem követte őt, pedig egy vagy maximum két alaptámadás hiányzott még ahhoz, hogy meglegyen az első gyilkossága a TSM-nek, mindesetre így marad a 2-0 per pillanat a CIG javára. A farm különbségek közben az alsó ösvényen nagyjából kiegyenlítődtek, viszont most Huhi lehet bajban, és érkezik Yellowstar, a jégösvény viszont ezúttal jó. Yellowstar-nak igár villanása volt, de túlságosan messze volt ahhoz, hogy ebből bármilyen szituációt is kialakítson. A bóklászás elképzelése jó volt, az érkezés viszont egy kicsit lassú, marad a 2-0, és Hauntzer nem tudom, hogy Darshan a szintelőnyét szeretné kihasználni, és Hauntzernek kell menekülni egy villanás, ki is szeret nagyon gyorsan Darshan ellenfeléből. A CLG újdonsült reklám arca, ugye Doublelift-et felváltva, Darshan az a Zion Spartan lett, és a teljesítményében mindenki pedig azt mutatja, hogy rendben van ez így. Teljesen jogosan, és nézd meg, mi az első tárgyválasztása, ott van egy sárkány, valamint egy pusztító pálca, vajon mi lesz ebből? Hát így is van, egy düpenge, mi más? Ez lesz az első tárgy a Jaxnek, amit építeni fog. Farban is jól áll, ráadásul két támogatása is van, hogy egyelőre nagyon szépen kiveszi a részét Darshan ebből a mérkőzésből. Egy óriási az, amivel erre Hauntzer válaszolni tud, minden esetre még így is nagyon le van maradva. És ráadásul az a farm különbség, ami jellemző volt, ugye Exmity-re, hiszen le volt maradva Elise szemben, mivel ő sokkal agresszívebben játszott és próbált segíteni ugye az ösvényeken, ráadásul az első gyilkosságban is benne volt. Na ez a farm különbség teljesen eltűnt, ugye, és utol tudta érni Elise-t a dzsungelben, és ugyanez nagyjából igaz az alsó ösvényre is. Ráadásul ugye most haza fog menni Doublelift, és Stixének most gyakorlatilag minden lehetősége megvan ahhoz, hogy akár fagyassza is azt az ösvényt, hiszen egyedül van lent. Nem hiszem, hogy meg szeretnék kockáztatni azt a tornyot, ráadásul rálátás nélkül, hogy kivonuljon. Yellowstar, Svenskeren és Hauntzer jönnek Darshanra, de Darshan természetesen éber és észnél van. Afrumu viszont még bekavarhat. Ott pedig őrszem nincsen, erre vigyáznia kell a TSM csapatának. Itt van még Smith is, 3-3 enni szituáció alakulhat ki ismét, de közben már Bjergsen is érkezik a végső képessége. Az ellencsapás elkábítja Yellowstar, de tovább kábítják Darshant, és az ugrócsapással lehet menekülni. Svenskeren még próbál a gubóval találni, ez nem talál. Afromót viszont egy sárga kártya helyhez köti, és még némi sebzés is ki lehet vinni rá, de valószínűleg a CLG csapata elveszti a felső ösvényes tornyát. A gyilkosságot továbbra sem tudott hozni a TSM, most viszont átvehetik a vezetést ugye a tornyok terén, ami nagyjából ki fogja egyenlíteni az aranykülönbséget a két csapat között.
Mindeközben viszont Stixi ugye az alsó ösvény tornyán dolgozik teljesen egyedül. És ugye épül rajta most már a letisztott király kardja, ugye a szabja már készen van, valamint gyülekeznek a török is. Afromu és Hui pedig ugyanezt teszik a középső ösvényen, de Double Lift azért próbálja menteni a helyzetet. Ő azért már rendelkezik egy csákennyel, valamint egy hosszú karddal. Tehát a határtalan penge az érkezni fog nála minden esetre. És nézd meg, hogy mennyi mindent látó őrszem van mindkét csapatnál. 3 a TSM-nél, 2 a CLG-nél. Ez mindenképpen ugye az őrszem változtatásoknak a hatása, miközben Stixi elhozza a második tornyot, ezzel kiegyenlítve a tornyok számát a két csapat között. Sárkány próbálkozás egyelőre még egyik csapatnál sem volt, de lehet, hogy a TSM akár még meg is indulhat, mert hiszen Svenskeren a közelben van, a Vörösszeder hát erősítést elhozta, és ugye van még egy sújtása a tarsolyban, ami hamarosan újra fog töltődni. Viszont Stixit nem fogják megtalálni ezen az alsó ösvényen, aki ebben a pillanatban befejezte közben leteszított király kardját, középen pedig Huhi mélységi jogard. Ugye a plusz mágikus ellenás, valamint a mágikus ellenás csökkentése az, ami neki kell, hogyha belemászik Björgzön arcába, akinél ne felejtsük el, egy megtisztulás van, tehát a jégbörtönből ki tud még esetlegesen jönni. És már nagyon korán, a 11. percben kész van nála a korok pálcája, köszönhetően 100-as farmjának. És még a fénycipő is, és még a csak hogy jól legyen. Igen, és a CLG csapata az, akik a sárkányról ugye még nem néztek el, de a Szurdok hírnökét mindenképpen megpróbálják elhozni. Jackson, ez nem egy nehéz, az ellencsapás képességével tudja valamelyest tankolni és redukálni az ellenfélnek a sebzését. És érdekes módon nem a dzsungeles viszi el. Tegnapi napon nagyon sokszor láttuk, hogy a dzsungeles viszi el a Szurdok hírnökének áldását, amelynek köszönhetően az összes ösvényt meg tudja tolni az érkezésével. De mondjuk Jax személyében nyilván Jacksonnak fogod adni, hiszen ő mit csinál? A váltott ösvényeket, így is van. Ez is egy teljesen jó választás természetesen a CLG csapatától, de így nem lehet külön-külön minden egyes ösvényt tolni a dzsungeres felhasználásával, hanem csak ott, ahol Jax tartózkodik éppen, aki önmagában is egyébként nagyon gyorsan tudja tolni az ösvényt. Az arany mennyisége valószínűleg már megvan a düpengére, és most haza is fog térni ezt megvásárolni, míg Afromu és Smithy elhozták a suhanó sutyerákot, így most már mozgási sebesség bónusszal rendelkeznek majd ebben a területben. Tudod, mi az érdekes, hogy nagyon régóta megvan már egyébként a csákenya, valamint a pusztító pálcája Jacksonnak, és azért farmol eléggé aktívan, de még mindig nem... Na hát mire befejezném a mondatomat, ott van a düpenge! Most ezt... mondtam, hogy hazatér is megveszem. Hát, na mindegy, ott van egy hosszú kard is még rajta pluszban, valamint egy cipő, úgyhogy most már a váltott ösvénytolás az mindenképpen megindulhat, és hát a felső ösvényen pedig ugye Mundo egy Randuin Omenyét fog majd építeni, közben a sárkányt kezdi el a CLG csapata, és hát Stixéjel, ugye Kalisztával elég könnyű ezt elhozni. Kalisztával, hogyha bármilyen ilyen objektívát elkezdesz, legyen az a sárkány, vagy akár a barom, hogyha nem tudják kizónázni ezt a Kalisztát, akkor ez egy idő után lényegében nullára csökkenti a lopás esélyt, hiszen a dárdákkal nem tudsz egész egyszerűen versenyezni. És érdekes, hogy hogy megváltozott egyébként olyan szempontból a meta, hogy megjelent ez a nyomolvasó kés, ami plusz őrszemeket biztosít a dzsungelesek számára. Emlékszel, amikor bejöttek ezek a különféle sújtások az ötödik, vagy az ötödik szezon elején, és itt senki nem tudta, hogy mit kezdjenek vele, és hú, milyen jól tudok most már hősökre is sújtani. Hát annak ellenére, hogy ennek megvan a lehetősége, nézzük, inkább a régi típusú, csak a szörnyekre működő sújtást választják a dzsungelesek, de ez teljesen érthető, hiszen nagyon megváltoztatták a rálátás szabályait, például eltűntek a sima őrszemek, és valószínűleg majd, ahogy telik múlik az idő, mindenki ebben kristálygömböket fogja preferálni, vagy legalábbis nagyon sokan, hiszen azzal sokkal messzebbről lehet rálátást nyerni, még akkor is, hogyha azok az őrszemek csupán egy életerővel rendelkeznek, és nyilván láthatóak folyamatosan, de nagyon sok információt tud gyújtani. A középső ösvényen viszont a TSM törhetetlenül megy előre. Oho, bár végső képesség, Double Liftet el lehet kapni, egy feldobás lehet, ledadását kapja el a Gubo, aki rengeteg sebzést jel és meg is hal. Double Liftre jön ki, Illisandra végső képessége, Stixie hiába ott a kifárasztás, ölni tud, Huhi lehet a következő áldozat, ez meg is történik, Afromu lehet bajban, de két emberes lekötése talál. Ott a Bard pedig most már Stixit találja el, Bard pedig menekülne vele tovább. Stixit eltalálja a kártya, így meghal, Afromu lehet még bajban, ő minden bizonnyal meg is fog halni, a kártya nem talál. Smithy pedig szépen zónáz, bevillan Svenskeren, felemelkedik, leereszkedik a kábítás, jó, de így is meghal, mind Bard, mind pedig ellenfele. Így összességében 3-at tudnak cserélni a 2-ért, ha minden igaz, a CLG csapat tagjai.
Nem, 4-2. 4-2, ugye 2-0 volt a CIG javára, ebből egy picit rosszabbul jöttek. Ugye a toronynak a tankolása az nem feltétlenül volt a legtökéletesebb részünkről. Nézzük is a visszajátszást. Ugye nagyon szép Bárdulti által el rögtön double liftet. Svenskeren még ki tud sétálni, de Asantól, illetve újtól is jött a teleport, a jégösvény. Az nagyon szép lett volna, de Björzen kivillant, double lift már is kapja a jégbörtönt, ő az első áldozat. Uhi azonban kap egy kábító kártyát, ő már menekülni nem tud közben, a Luden visszhangja és lecsapott, ha jól láttam. És egy nagyon szép vízi csúszdával indulnak meg a többiek. Björzennek egyébként nagyon szép volt még a végső képesség, észre nagyon kis helyre ment, de ugye ezzel Stixét meg tudják ölni. Itt Björzen fölfogta, hogy ő tankolja a tornyot, talán ki kéne vonulni, ráadásul X-mit is a közelben volt. És ugye végül Svenskeren volt az, aki bevillant. Egy kicsit túlságosan bátran, hiszen nem tudott már felereszkedni, mert úgy kezdeményezett Afromura, hogy ahogy te is mondtad, 4-2-es csere, 4-4 az állás, és az aranykülönbség a két csapat között teljesen eltűnt. A CIG lényegében azzal az egyetlen egy 6%-os bónusz sebzéssel vezet jelenleg a TSM-mel szemben, amit a sárkányból szereztek. Igen, Björzennek jó volt a helyezkedése, valamint a pillanása, amikor ott lefogta volna nagyon a jéggyűrűben Lissandra, így ez nem jött be, ami hibát követett a CIG, hogy nagyon gyorsan meghalt Darshan, ugye Jax semmiféle sebzés nem tudott a csapathal során kiosztani. Inkább a TSM-nek az érdeme lenne szerintem, nem a CIG hibája, Darshan jól érkezett a teleporttal. Bár a csapat a picit lemaradt, de a TSM nagyon jól lereagált, hogy jön a Jax, őt ki kell nyírni, utána tudunk foglalkozni a többiekkel, úgyhogy én inkább a TSM-et dicsérnem, mint a CIG-t szívnám emiatt. Próbálták bekeríteni a TSM csapatát, akiből annyi történt, hogy igen, akkor hátrányzett Elise, gyorsan egy gubó, és azonnal meg is tudták ölni ez alatt az idő alatt, és mivel képességekkel támadtak, így az ellencsapás nem tudta ezt levédeni, és elhozzák megint a szurdok hírnökét. Huni pedig bajban lehet a gubó, talál a jéggyűrű szintén, double lift megérkezik, jön a végső képessége Huninak saját magára, de ebbe bele fog halni, szinte biztos tud elvinni magával valakit, a válasz az, hogy nem. Double lift viszont megszerzi a gyilkosságot, 2-1-1-es statisztikára módosít. A próbálkozás nagyon szép volt minden esetre Lissandrától, de egész egyszerűen kevés, Yellowstar pedig egy szép kábítást kap közben, Afromutól az aranykártya pedig azért megkeseríti Stixei életét, egészen pontosan majdnem a felét elviszi, de ebből gyilkosság egyelőre még nem lesz. Ugye a következő sárkány másfél perc múlva fog majd éledni, miközben Darshan a felső ösvényen természetesen azt próbálja csinálni, amire ez a Jax született, ugye a váltott ösvénytolás, a második felső ösvényes tornyot szeretné elhozni, de Hunter most már azért eléggé tankos. Nem biztos, hogy 1v1-es szituációban meg tudja már ölni az a Jax, legalábbis ebben a helyzetben, hiszen Mundónak van végső képessége, és amíg az elérhető, addig piszok nehéz Mundót megölni. Ráadásul Afromu az egyetlen, aki égetéssel rendelkezik a CIG oldalán, ami kulcsfontosságú lehet ennek a Mundónak majd a megölésében. Igen, ezért is van az, hogy Huhi második tárgyának azonnal a Morellon Unicornt vásárolta meg, hisz ezzel tudja redukálni a töltés mennyiségét, valamelyest életerő töltés mennyiségét, ami a végső képességéből jön Mundónak, és ez tartozik még az olcsó varázstárgyak közé, hiszen tudjuk, hogy nagyon-nagyon drágították a mágus tárgyakat. Igen. Így az egyetlen a Morellonomikon szinte és a mélységi jogar, amiket első tárgynak meg is vásárolt magának, amiket nem ért ez a bizonyos csapás a Riot dolgozói által, és ezért meg is vásárolta azonnal. Jelenleg erős miattuk, de a későbbiekben azért majd, hogyha teljes mértékben a koroppálca összegyűjti a jelzőket, ami két percen belül meg fog történni, akkor lehet, hogy problémásabb lesz a helyzet azzal Twisted. Igen, érdekes egyébként, hogy őt megváltozott ilyen szempontból a tárgyválasztása ezeknek a Lissandraknak. Ugye ez két olyan tegy, ami nagyon jól működik rajta, és talán ez is hozzájárul ahhoz, hogy miért életképes ez a Lissandra választás, viszont azért ne felejtsük el, hogy a régebben inkább a koroppálca kezdés volt a jellemző a Lissandrákra is. Ugye köszönhetően annak, hogy mennyire megváltozott ennek az ára, így nem feltétlenül meri mindenki bevállalni ezt a késletetett erőnövekedést, miközben a középső ösvényen a CLG a harmadik tornyát hozzá most már a TSM-t, hogy mind az összes külső tornyot sikerült befejezni, ráadásul a sárkány is él, amire megint csak igényt tart a CLG, a TSM pedig egyelőre nagyon úgy néz ki, hogy erre nem igazán fog reagálni, bár Yellowstar-ra közelben van. Közelben, de annyi dárda van már, és a sújtás is kiment, és megszerezte a CIG a második sárkányát. Nem tudott vele Yellowstar mit kezdeni. Ez a csúszda tökéletes, és majdnem Yellowstar került még problémás helyzetbe emiatt. És be tudnak, nézd meg milyen mobilis a CIG csapata, azonnal ezt be tud érkezni a toronyhoz, meg tudja védeni, és hiába van ott egy Tristana, a toronytörő művész, ő sem tud
áthatolni ez a bizonyos tornyon. Legalábbis még egyelőre, ugye azért azt hozzá kell mindenképpen tenni, hogy Tristanának ugye a hatósugara egyre inkább csak nőni fog, ahogy fejlődi majd a szinteket, tehát ez valamelyest könnyebb lesz majd. De ahogy te is említed, a CLG egyelőre sokkal gyorsabb, ami a csapat mozgásokat illeti, bár most sikerül őket kizónázni. Ahogy Yellowstar beugri két emberes feldobás, a torony végre bedölt, Sixé pedig kapja a sebzést a kártyákból, gyilkosság ugyan nem történik, de jobban jön ki a TSM ebből a cseréből is. És van. Itt van a jégkirálynő érintése, reméljük hamarosan el fog készülni majd Afromon, és akkor egy újabb lassítás lesz majd a kezükben. Ne felejtsük el, ott vannak a dárdák, ott van maga a lassítás, és akár kábítás Afromutól, ráadásul Huhi is tud azért bőven tömegerítő képességet zúdítani rájuk, feldobás, X-Mity-től Darshan-nak a kábítása, tehát egy nagyon jó kezdeményezése van mindenképpen a CLG-nek, nagyon könnyen rossz pozícióba tudja hozni a TSM-et, akik azért mozgékonyak, mint például a Double If, de Bjergsen a villanásán kívül mással nagyon menekülni nem tud. És ugye ami megint csak furcsa, hogy például a középső ösvényeseknél most teljesen eltűnt a jégkirálynő érintése, ne felejtsük el, amikor megtörténtek a változtatások még az 5.24-ben, ha minden igaz, szinte minden egyes középső ösvényesen ezt a támogató jellegű tárgyat láthattuk, most azonban ez eltűnt inkább. Így van, a mélység Jogar vette át igazából a szerepét, hiszen ez az első tárgy szinte minden egyes mágusnak a középső ösvényen, és láthatjuk, hogy a félhold csapás majd egy tárgy lesz Bjergsen eszköztárában, hiszen ott van már a ragyogás. Majd valamikor. Igen, előbb talán egy Ludenbiz, vagy igen. Pedig egy Zonya homokore lehetséges, és ugye egy Luden-szerű tárgy már van a játékban, hiszen Elise az, aki a új tárgyal, a Runa vízhanggal érkezett a dzsungelbe, ennek köszönhetően pedig a Luden vízhangjához. A neve. Igen, közben Darshan pedig megy előre, ott ugye már az ugró csapással hiába érte volna utol ellenfelét, a végső képességre nem lett volna válasza. Yellowstar-ra lesz-e? Ő a törhetetlen akarattal menne előre. Smithy-re érkezik némi sebzés, a lekötés Svenskar erre hibátlan, a gyilkosság pedig megvan, a vérbárt hozza el az égetésével, a teleporttal pedig már Darshan is érkezik, így lehet akár fordulni a baronna sorra is. Bizony, ugye nincsen dzsungeles, Afromunak a végső képessége mellé. Ott pedig nagyon szép volt a rakétaugrás Tisztánától, de még be lehet ugrani. Afromun megy előre, Bjergsen megkapja a sebzést, belehal a gyógyítás, még jó, de idővel igen, Stixé szerzi meg a gyilkosság, a Double Lift a következő áldozat. Őt be tudja fejezni, Rek'Sai Hounsor az, aki még ott próbál valamiskét alkotni, de nem sikerül. Most az újabb két gyilkossággal már 3-0-ás a csere, ezúttal szinte biztos, hogy megpróbálja elhozni a CLG csapata a baronna sort, és jó eséllyel meg is teheti. Meg is tehetik bizony, hiszen hármas ember előnyben vannak, ráadásul egy Kalista is van még ott mellettük, és hát a dárdák azok bizony nagyon tudnak fájni. Hát nagyon szép leckét adott fel minden esetre a CLG, a TSM-nek ebben a pillanatban, a csúszdával pedig mindannyian ki tudnak onnan szépen csúszni. Nézzük a visszajátszást, ugye senki nem talál Afromu végső képessége, egy jó villanás közben Bjergsentől, de a túlvilági hívásra így már semmilyen nem marad, Double Lift ezt le tudja reagálni, és hiába nála a sárga kártya, a feldobások és a kábítások közepette egész egyszerűen nem tudja elhasználni, és hiába megy ki, még a megtisztulása is egész egyszerűen kevés, húj, nagyon szépen zónázza a végső képességével, amit magára használt el, Yellowstar és Hunter pedig már ketten nem tudtak mit csinálni, hiszen Svenskeren még előtte robbantották fel, és hát ez egy nagyon, mondhatjuk úgy, hogy egy nagyon könnyű baronnasor elhozatal volt a CLG-nek, miután kialakították ezt a gyönyörű szép helyzetet. Ugye az aranykártya azért Darshant még eltalálta, mielőtt meghalt a csapatharcban Bjergsen, de ott majd a három kártya is elindult, és majdnem sikerült egyébként Darshant befejeznie. Itt pedig ilyen gyorsan Bardot is be lehet fejezni, ez van akkor, hogyha bókrásza az ellenfél dzsungelébe őrszemek nélkül, ezt a TSM nem hagyja annyiban, és próbálnak azért visszajönni a mérkőzésbe. Akkor a különbség azért nincs még a két csapat között, hogy a CLG hátradőhessen, és azt higgye, hogy simán megnyerik ezt a mérkőzést. Egyáltalán nincsen, hiszen 1500 arany mindösszesen a különbség. Darshan lehet bajban, vagy akár Darshan, hiszen jön a végső képességével Bjergsen, az ellencsapás nem segít, ott pedig a düpenge miatt a sebzés hatalmas, az aranykártya lejártával ugorhatna vissza, de nem jár le. Hounsor tudja végül befejezni Darshant, egy támogatással lesz gazdag a Bjergsen. Így is van, és ez azért is probléma, hiszen egy emberen elveszítik most a baronnasor erősítést. Már a másodikon, ha bár a másodikon így is van, amit talán arra kellett volna inkább használni, hogy csoportosuljanak, és
egy 4-1-es taktikával, ugye Jax nyilván egyedül, és a többiek négyen pedig egy másik ösvényen megindulhattak volna a belső tornyokra, ez azonban annyira nem történt meg. Igaz, az alsó ösvényen Huhinak ugye sikerült elhozni egy második szintű tornyot, és ezáltal a minionokat egészen az inhibitort védő tornyig be tudta lökni, de ez mindösszesen nem túl sok, azért legyünk őszinték. Azért a Higanshamev már ott van Stixéjén, készül ő is az aranykártyákra, vagy esetleg gubókra, amiket Svenskeren és Bergsen tud majd a nyakába zúdítani. 7-7 jelenleg az állás, továbbra is 1500 arany a különbség, és ugye a Hextech lőpenge az, ami elkészült Darshan, nem a letaszított királykardja, hogy az régebben szokás volt. Ugye ez a plusz egy lassítás megint csak egy olyan kényszerítő eszköz, hogyha ő egyszer rádugrik és közben pörög ugye, a botja, amivel nyilván le fog majd téged kábítani. Ezzel a plusz lassítással mondhatni kényszerít arra, hogy vagy elvillany, vagy leállj vele harcolni, mert nem tudsz kisétálni egész egyszerűen annak a ható köréből, vagy legalábbis nagyon nehezen, bár egy mundó a végső képesség alatt meg tudja ezt csinálni, de egy nagyon jó kényszerítő eszköz minden esetre, ráadásul még egy átoknyelő is ott figyel rajta, tehát Björzönnel és Svenskerenen is egész jól fel tudja venni majd a harcot ezek után. Oho, Darshan pedig mit csinál? Hát prezentálja nekünk, hogy hogyan kell rámenni Mundóra, megy előre továbbra is. Ő neki ellencsapási jelleg nincs, a végső képességét most használja. Huhi itt van a közelben, de egyfajtában lehet lassítani, az ugrócsapás jó, az ellencsapást talál, de Hauncer még mindig fél életerőn. Sixé is a közelben Afromu, ott a túlvilági hívás, mehet előre a kábítás. Most érkezik, meghal-e Darshan? Nem, Sixé szerzi meg a gyilkosságot, és hát, négy jelő ember kellett ahhoz, hogy befejezzék Hauncert, ami azt jelenti, hogy a TSM csapata mehet a középső ösvényre. Ott van közben már a vízhang, ami sebzi Mitit rendesen, nem dől be a torony, de mindenképp jó hívás volt a TSM-től. Így is van, 2-0-4-es közben azért X-Mit, aki ugye a középső ösvénytornyát próbálta megvédeni, több-kevesebb sikerrel, most viszont a felső ösvényre indult meg a TSM, és hát Double Lift, illetve Yellow Star párosa, meg akár bajban is lehetett volna, és talált Bard végső képessége, Bjergsen viszont vissza tud fordulni egy aranykártyával. Mindig bajban, de jön a teleport közben, és Darshan mehet előre, nem sikerül megölnie Bjergsen, de a lassítás talál közben már a Hextechből, a lassítás továbbra jó Afromu alaptámadásából, ez a második gyilkosság, hiszen egyet tudott szerezni, még Stixé is a túloldalon a listát tudta megölni, a CLG csapata továbbra is uralja a mérkőzést. És van megint három gyilkosságot tudnak elhozni, 7-11 ezáltal az állás, és bár a Jax 0-2-6-os, mégis azt mondom, hogy jól végzi a dolgát ahhoz képest, hiszen folyamatosan a TSM figyelmét igényli a pálya minden egyes pontján, aminek köszönhetően ugye a TSM nem feltétlenül tudja a saját játékát játszani, ugye X-Mity azért egy Iron-Sony medáliát is épített, csak hogy jó legyen, hiszen kettős mágikus ellen, vagy mágikus sebzés van a másik oldalon. Nézd meg, kap és elszámolja magát Darshan közben, hogy bírálása kevés volt az ellencsapás, így nem tudott lassítani, Afromul lehetne még bajba, a Stixé közben leszólóz egy sárkányt, mert legyen az is harmadiknak, így mozgási sebesség bónusszal könnyebben eljöhetnek a csapattársai. Így is van, egyetlen egy sárkányt sem tudott elhozni egyelőre a TSM, és 3-5 az állás jelenleg a tornyok számában. Tehát a CLG egyelőre jobban teljesít, úgy néz ki, hogy az ő felhozataluk egyelőre jobbnak bizonyul. Igaz, azért a külföldi kollégák azt is elmondták, hogy valami ilyesmit vártak, hogy a TSM az majd egy nagyon erős csapat lesz. Csak hogy ugye 4 új tag van jelenleg benne, és hiába az világ összes tapasztalata meg játéktudása, ez akkor is egy csapatjáték, ugye a League of Legends, egy összeszokott csapat kell ahhoz, hogy ténylegesen effektíven tudjál mozogni ezen a pályán, és ugye hát ők még azért nem biztos, hogy sikeresen összeszoktak annyira, amennyire itt kellene. Már tudom, hogy nekem miért nem megy ez a játék. Így is van. Na szóval, Baronnasor másfél perc múlva éledni fog, erre akár igényt tarthat mindkét csapat is, igaz, egy erős CLG-t jobb pozícióban, mert legalábbis ők mászkálnak ennek a környékén. Konkrét rálátása még egyik csapatnak sincsen, most viszont X-Mitit kicsit levágták a csapatától, és ebből még akár baj is lehet, egyelőre azonban szépen mozognak a pályán, most viszont a CLG, hát lehet, hogy kitáncol pont a Baronnasor ódúja oldaláról, és inkább a saját bázisa fele veszi az útját, hogy azt megvédje a TSM-től. A TSM pedig próbál egy emberként mozogni, amennyire ez lehetséges, mindannyian az középső ösvényen vannak, és ugye ez a külső torony már azért elég sok sebzést kapott,
viszonylag könnyedén el tudják hozni, vagy akár lehet fordulni majd a baronna sorra. Szamorosan kiderül, majd egyelőre még csak itt kóstolgatják egymás, meg is rossz ellenek. Van a megindulás, elhasználta Hui is az elixírét ebben a pillanatban. Jégösménnyel mehet előre, Hauncer nem a legjobb célpont, de ő az egyetlen, talán tud letérni. A jéggyűrű nem talál, Gubo viszont igen, és Alistar két emberes feldobással jön, valamint Bjergsen a végső képességével. Stixi egyfolytában nyomja a dárdákat ellenfeleibe, de ki kellett villanni, a Hui pedig a végső képességét magára használja, majd pedig az anyahomokórát, talán még Rek'Sai-ra a feldobás és a kábítás. A végső képessége bárnak nagyon jó, két ember tud lefogni, de gyilkosságot még nem. Ebben a pillanatban viszont igen tudnak szerezni Stixi által, aki kettős gyilkosságnál tart. Afroma ebben még belehal, így összességében 2-2 a csere, de a TSM az, aki jobban hátrébb szorult, a CLG pedig nem próbál meg tovább előre menni, hiszen Bjergsen teljes életerőn van, Smitty pedig, hát veszélyes. Veszélyes. Eléggé veszélyes, még azzal a Rek'Sai-jal is, minden esetben Dásánnak azért, Dásánra megint nagyon sok figyelmet próbált szentelni a TSM csapata, amire ez lehetséges volt, ugye 2-2-es csere, ahogy te is említetted, tehát eléggé kaotikus volt azért ez a harc. Nagyon szép volt egyébként Afromunak ismételten csak a végső képessége bárdal, de még ez sem volt elég ahhoz, hogy ténylegesen egyértelműen el tudják dönteni ezt a csatát. Nézzük is újra. Ugye Hauncer, illetve Yellowstar az a két ember, aki elő volt, tehát a két betonfal, ez volt a problémája a CLG-nek, ugye Hui bement, és a végső képességet magára használta Björzen, ugye pedig érkezett szintén a végső képességével, Dalsán pedig két embert kábítettve jön még a feldobás is, jégösvény Hui-tól Hui-t feldobják, de megint két emberes bárd lefogás, egész egyszerűen a sebzés az nem elegendő az, hogy mindenkit be tudjanak fejezni, mindenesetre a Stixi-nek a karisztája már most eléggé veszélyes, Afron pedig egész egyszerűen hátul marad, Björgzönnek, hogyha minden igaz, egy sárga kártyát tartotta őt helyben elegendő időre ahhoz, hogy be tudják fejezni, mindenesetre 9-13 most az állás, még mindig a CLG javára, nagyon 4000 arannyal vezetnek per pillanat, és ugye a baronna sor már él egy ideje, ez már az előző csapatharc alatt felé lett. Egyébként még egyik csapat sem tudott megfelelő figyelmet szentelni rá, hiszen el vannak foglalva azzal, hogy a minionok hullámokat tolják ki a másik csapat fele. És az a Mundo, bár eléggé rosszul indult neki ez a mérkőzés, egyre tankosabb lesz. Tehát ő egyre nagyobb probléma lesz, és úgy érzem, hogy már a CLG-nek nagyon jó kompozíció, hiszen a late game Jax, tehát a játék végső szakaszában Jax is nagyon erős, de Mundo egy idő után egész egyszerűen megölhetetlenné fog válni, és nem tudom, hogy melyik megállíthatatlan erő lesz lényegében az erősebb. Egyre rúgni azt ki, hogy Darshan! Hú, a lassítás kijön a végső képessége Hauncernek szintén. Darshan akár még vissza is nézhet, miután Hauncernek lement a végső képessége. Erre is készül, de Hauncer résen van, aki egyébként ott van már a tüskevért, melynek köszönhetően Jax saját magát is sebezni fogja egyfolytában. Ami pedig még fontos kiemelni, hogy Stixi az, aki 6-1-4-es statisztikával és eleven szabjával rendelkezik, ő ki tud jönni egy tömegirányító képesség alól, és még Afromu is megvásárolta Mikael tékeit, amivel ugyanúgy még egy tömegirányító képességet le tud venni, akár saját magáról, akár bármelyik csapattársáról, és Afromut is ki lehet menteni a túlvilági hívással. A tömegirányító képességek elkerülésében nagyon jó lehet a CLG csapata, Hauncer megöléséhevel próbálkozik ismét Dashan, a lassítás ott volt, az életerejét tölti vissza a minionokból, és a bárdot kerülgeti, amiket Hauncer dobál egyfolytában, a TSM pedig a középsős fián próbál védekezni. A fél órát elhagytuk, ami azt jelenti, hogy a tornyok erősödtek a 45. percig, nehéz lesz előre nyomulni majd mind a két csapatnak, ezért várható az, hogy talán egy hosszabb mérkőzés az, ami ránk vár, hiszen a baronnasor elhozatalával próbálkozhat esetleg valaki, viszont a sárkány illet fél perc múlva, erre pedig a CLG-nek kellene hamarabb fordulni, miközben Dásán megint csak Hauncerrel próbál fokozkodni egy kicsit gyilkosság, valószínűleg ebből nem lesz, legalábbis Dásán részére, hiszen érkezik Bjergsen és a villanás kijön, valamint egy teleporttal lehet akár fordulni, és fordulnak is, de Dashan az életét elveszíti, Hauncer tudja megszerzni egy gyilkosságot, viszont ez akár a CLG-nek jó lehet, két emberes feldobás Yellowstar-tól a baronna sor környékén, és a teleporttal nem tud érkezni egyelőre Bjergsen, két emberes lekutés, a prédel első még talál, TSM pedig ott hagyja a baronna sort, akárcsak a CLG csapata szépen meg tudták ezt állítani, hiába két ember lent ragadt tőlük, így is tovább jelnek. És tovább ennek bizony, viszont mindez ugye kettő darab villanásba és egy teleportba került azért a TSM-nek, azt mindenképpen tegyük hozzá, bár véleményem szerint ők ezt a cserét nagyon
vígan és boldogan tették meg. Ráadásul még egy középső ösvényes sztorit is el tudnak ebből hozni, és kérdéses, hogy a CIG meg tudja állítani most a nyomulásokat előre, hiszen ott van Tristana, aki azért már rendelkezik sebzéssel, mint igen, azt láthatjuk. Ennyit arról, hogy a tornyok most már sokkal tankosabbak, ez nem igazán érdekli Double Lift Tristanáját, hiszen erre való ez a karakter, valósan be is fogja tudni dönteni, ha minden igaz ezt a tornyot, de nem hagyja annyiban a CIG csapata, két emberes lekövítés megint Afrobootól, és a minionokat egyfolytában tünteti a TSM csapata, a torony pedig ebben a pillanatban bedől, az inhibitor pedig őrizetlenül marad. Van egy szabad inhibitor a CIG-nek, ugye ez nem mondható el a TSM-ről. Még az is lehet akár, hogy a TSM már ezen az első meccsen is feléledhet, hiszen az meccs első szakasz az nem feltétlenül az ő javukra volt. Hát meglátjuk majd, milyen esetre elkezdik akár a baronnasort, és el is kezdik ebben a pillanatban, de a Kristallgemnek köszönhetően a CIG erről tudomány szerzett, Darshan pedig a Sárkánnyal foglalkozik, de van teleportja, ne felejtsük el. Van bizony, ha viszont elhozza, amit meg is tett, mostantól az előre nyomulás számukra sokkal jobb lehet a váltott ösvénytolásban, pedig ez egy fontos tényező, hiszen így Jax még gyorsabban tudja eltüntetni a minionoknak a seregeit az alsó ösvényen, így a TSM meg sem próbálhatja a baronnasort elhozni, mert hogyha érkezik négy ember az TLG, arra elegek lehetnek, hogy megállítsák a baronnasor elhozatalát, és közben Jax elkanászhatott az alsó ösvényen, Afron pedig menekül természetesen a csúszdájával. Tudod, mi veszélyesebb egy düpengés Jaxnél? Na micsoda? Két düpengés. Háromság hatalmás és düpengés Jax. Hát így azért eléggé, hogy is mondjam, problémás lehet majd ennek a Jaxnek a kezelése, hiszen az ösvénytolás az még jobban mehet majd a részéről, de közben a baronnasorra foglalkozik. A TSM-nél nincsen teleport Hauncer, aki az alsó ösvényről még csak most indul, nem úgy Darshan. Ó, de szép! A gugot nagyon szépen kiköli az ellencsapás elő, viszont fel lehet emelkedni, valamint leereszkedni. A Yellowstar egyedül bent, a dárdákkal el lehet hozni a baronnasort, és mindenki a CIG csapatától el tud menekülni a jégösvénnyel, még fel is lehet ezt gyorsítani. A piros erősítést Smithy tudja elhozni, talán egy kisebb hiba, de ott van rajta, és mehet előre a TSM a középső ösvény az inhibitő irányába, de inkább meghátrálnak, nem szeretnék szembenézni a CIG-vel, akik rendelkeznek a negyedik sárkánnyal és a baronnasorra. Így is van, és ennek köszönhető, hogy már négy sárkánnyal rendelkeznek minden hatodik percben, amikor a sárkány újra fog éledni, az megint egy kényszerítő eszköz lehet. Te milyen hosszú meccsre számít az, hogy minden hatodik percben? Hát ezt csak úgy általánosságban elmondtam, de ugye Észak-Amerikában vagyunk, azért azt ne felejtsük el. Hát, van ez az angol mondás, hogy old habits die hard, ugye a régi szokások elég nehezen halnak, hát lehet, hogy megint ennek leszünk majd a szemtől, ugye a 37. percben vagyunk per pillanat, és a baronnasor erősítéssel nyomulhat előre a CLG csapata, lehet egyenlíteni abból a szempontból, hogy esetleg a TSM-nek egy inhibitorát végre kinyitni, legalábbis a tornyot előtte bedönteni, a felső is lehet az első ilyen inhibitora a TSM-nek, és egyébként ez egy nagyon bölcs döntés, hiszen amit mondtunk el az előbb, ugye a sárkány az, ami egy kényszerítő eszköz lehet, és hogyha pont a felső és minden tudják az inhibitort bedönteni a CLG-s játékosok, akkor ugye megint csak egy döntés elé állítják a TSM-et, hogy vagy az inhibitort áldozzák, vagy esetlegesen majd a Nexus Tornyot a Super Minionoknak, vagy az ötödik sárkányt minden egyes alkalommal, hiszen, ahogy mondtam már, Észak-Amerika jelsz, yes! Ó, igen. Így van, problémás lehet a helyzet a TSM számára, viszont ott van az az inhibitor, amire akár egy végső képességebb jelzen érkezhet így, és mivel ott van rajta ott a ragyogás. Ott van azért egy 4-es metro közelben a biztonság kedvéért, hogy X-Mity tudjon reagálni rá. Így van, de azért ott van rajta a ragyogás, amelynek köszönhetően ő is tud sebezni most már az épületekbe is, és még nem érkezett el az a bizonyos két perces jelzés, hogy a sárkány érkezne, ideje tehát van még a TSM csapatának, amelyet szeretnének majd valamelyest kihasználni, és ami érdekes, hogy nézd meg azt a mundót, három páncélzattal felruházó tárgya van, és mindössze egyetlen májikus ellenállás, sőt, ha a cipőt beveszik, akkor négy pajzsa, vagyis tehát páncélzattal felvértező, úgy, hogy azért ott van egy Lissandra, akin látod, hogy van mindenféle jóság, amivel sebezni tud viszont rendesen. Azért, szerintem azért is inkább a páncélzatra megy, mert ugye egyrészt ott van a letöszített királykardja, ami egy jó, viszonylag jó tankgyilkos tárgy. Nézd meg, Hauncer, mennyire jár jól ezzel a sok páncélzattal. Egyelőre nem Darshan, viszont ott fordul, visszajön a teleport, ki a gyorsabb, ki nem, és a Lissandra az, aki azonnal érkezik. És ahogy említettük az előbb, Hauncernek komoly problémái lehetnek abban, hogyha szembenéz Lissandrával, pontja
a varázsellenállás okán, tehát hiányának okán. Akron pedig a középső ösvény az Tixiel, nagyon szép a lekötés, egy-két dárda mehet Svenskerembe, aki elveszíti gyorsan a negyed életerejét, de nem tud kezdeményezni igazából a CLG csapata. A TSM egyelőre biztonságban érezheti magát a középső ösvényen, egészen addig, amíg ez a két perc nem telik, hiszen a sárkány akkor fog éledni. Így is van, és minden esetre egy eléggé, hát is mondjam, gyengécske Baron powerplay-t láthatunk véleményem szerint a CLG-től, hiszen mindösszesen a felső ösvény tornyát tudták ebből elhozni, mást igazán nem. A középső ösvényen azért most már próbálnak dolgozni, hogy a Baron sor lejárt. Ki tud menekülni. Igen, megint majdnem ugyanott hagyta el a fogát, igen, mint legutóbb. ez egy nagyon átkozott hely Afrobu számára, úgy érzem, legalábbis egyelőre. És hát ahogy te is mondtad, ugye hangszeren azért hiányzik a mágikus ellenállás, de amit még hozzá akartam tenni, valószínűleg azért, mert Jax azért ugye többfajta sebzést okoz, tehát okoz fizikait és mágikusat is, de Lissandra nagy valószínűséggel nem hangszert fogja elsősorban ugye fókuszálni, tehát hogyha hangszert valaki meg fogja ölni sebzés terén, nyilván nem teljesen egyedül, az valószínűleg Stixing lesz azzal a Kalisztával, és inkább erre a sebzésre szeretne felkészülni Mundo. Szellemek, ITV-re nagyon jók. Így van, viszont a változtatás óta minél közelebbről talál, annál kevesebb ideig tart ez a bizonyos lassítás. Ott kell meg a Zeke hírnöke. Igen, Zeke hírnökét használja Yellow Star és Double Lift, ugye ez passzívan jön elő. Továbbra is Jax az alsó ösvényen, és szeretné megszerezni az inhibitort magákat TSM csapata. Svenskeren az, aki előre megy a feldobás, jó a gubó találsz, mit lehet bajban, de ő elsétál. Jerzennek még sikerül őt kábítani, a felemelkedik közben már Svenskeren a lekötés, megint nagyon szép. Yellow Star két emberes feldobás, Szixét be lehet lökni a buliba, és Lissandra az, aki végül befejezi Svenskeren. Nem jó a végső képessége bárnak, Smithy pedig menne előre, de a kábítás jó, a túlvilági hívás előbb Jerzen olyan szépen zonyázik, és elmenekül még Double Lift is, Yellow Star azonban nem. Támogató ott hagyta a fogát, a lövész még él, Afron pedig mehet előre, Dásán pedig érkezik, villanás, ellencsapás, és a vérbárt szerzi meg a gyilkosságot végül, ő lehet még bajban, Huhi menekül tovább, de aztán visszamegy, nem sikerül elkapni, ott pedig Hauncer tud már a végső képességével eljönni. Hogy gyógyul az a mondata, jó ég! Négy játékossal, pontosabban csak háromban, hiszen Huhi az a szeretne menni, amit még oda nézett volna. Hauncer, megvan az ötödik sárkány, az első észak-amerikai meccsen, Európában egyet se láttunk, Koreában egyet, igen, de ezen kívül sehol semmi más, azért Észak-Amerika hű önmagához. Én a lángolás, mondja Észak-Amerika, Darshan pedig megint csak megindul Hauncerhez, és nem csak ő, ott a lekötés, Afromun nagyon elemében van, Hauncer bajban, Hauncer meghalt, a gyilkosságot pedig számára ez az első még csak Darshan tudta megszerezni, bár jó a teljesítmény, ez gyilkosságban eddig még nem mutatkozott meg. 395 farmal rendelkezik per pillanat Darshan a 42. percben, azért ez mindenképpen egy szép teljesítmény, talán még Forgiban is megirigyelni. A középső ösvényen viszont nem áll meg a móka, az első inhibitort védő torony dől, és vele együtt az inhibitor is. Ó, Svenskeren közben elveszíti a Banshee fightlát egy prédalesülnek köszönhetően, amely érkezett ugye Smithy-től, és most elvileg a CLG csapat a hatalmas erőfölényben van. A kérdés az, hogy ezt hogyan fogják kiaknázni. A középső ösvényen ez már megnyilvánul egy inhibitor elhozatában, de visszajátszás. Nézzük a visszajátszás, ugye Svenskeren és Yellow Star-ra nagyon szép a kábítás. Yellow Star villan és Stixét próbálja bajba lökni, illetve sodorni. Ez nem igazán jön össze, Hui közben elhasználja a Zonya homokarát, túlvilági hívás jön. X-Mint igaz, meghal Björzen Zonyával, nagyon szépen reagál a túlvilági hívásra. De a teleport az közben érkezhetett volna, inkább csak egy bait volt, egy ámítás, ugyanis Darshan ebben a pillanatban villanáskábítás kombóval tudja megölni ugye TSM-eseket, vagy hát össze, hogy is mondjam, tiporni a reményeket, és ráadásul még hangszert is be tudták ezek után fejezni. Ebből tudod, mi lesz? Egy stílusos, ötödik sárkányos baronnasoros mérkőzés befejezés a CLG csapatától. Legalábbis erre készülnek, gondolom abból, hogy a tudod, két másodperc érkezőre érkeznek. Igen. Hogy nem a Dignitas játszik, mert akkor még most eladnák a meccset a baronnasornál ilyen előnyel, és akkor még egy 20 percén. Igen, vagy a Wondersnak. Tehát igen, tehát a Smithy az, aki próbál a prédelesővel hangszerre ránézni, Svenskeren már ott van ismét a Banshee fightla, és azért kell hírnöke is még szintén elérhető Yellow Star-on, valamint Double Liften, és a középső ösvényen próbálnak a Super Minionokkal szemben menni, ami nem biztos, hogy a legbölcsebb dolog, de muszáj feltolni az ösvényt, hiszen ott problémásak lehetnek, és ezúttal Lissandra van az alsó ösvényen, ő az, aki a váltott ösvénytolást alkalmazza, nem pedig Darshan, mind a ketten teleporttal egyébként rendelkeznek, és a TSM csapata elkezdi a baronnasort, miközben inhibitort fog szedni mindenképpen Lissandra, de nem, mert a teleport
kártyát inkább behasználja, ki kell lépni, és nagyon szép végső képesség közben Afromútól. A feldomás nem jó, ez anya homokórát lehet elhasználni, Huhi lehet a buli közepében, Smithy, Sixxay körbe ugrál, nem figyel az égvilágon senki, egy-egy gyilkosság eddig meghalt az Atom Tank Hauncer, onnan lehet tovább menni Sixxay gyilkossággal, W-t még mindig ilyet, újabb gyilkosságokat tolt el, de Sixxay megállíthatatlan, szinte három ember tud elhozni, valamint egyet, még ott Jax is, valójában csak kettőt hoz el Sixxay, Jax volt az, aki a végén ellopott tőle még egyet, és Bjergsen maradt még életben, tehát két-két gyilkossággal jöttek el végül, és Bjergsen az, aki egyedül marad védekezni, három CLG játékossal szemben, akik érkeznek, és az alsó ösvényen ugye még ott az inhibitor, ezért nem fognak jönni a minionok, de középen már a Super Minion érkezik, Sixxay villámsebességgel rombolja le a tornyokat, és ha ez nem lenne elég, ott van még Darshan is, aki ezt megpróbálja elhozni, Bjergsen még bajban lehet, Bjergsen még meghal, így van, gyilkosság, Jax szerzi meg, azért ne legyen mínuszos statisztikája, így 3-3-12-vel végez a CLG, pedig az első mérkőzését megnyeri Észak-Amerikában. Ráadásul még hogyha az észak-amerikai módit nézzük, igaz, hogy hosszú meccs volt, de én azt mondom, hogy a CLG oldaláról felettébb meggyőző teljesítmény, legalábbis én úgy láttam, mintha a Sixxay nagyon szépen mutatkozott be az észak-amerikai LCS-be ezzel a Kalisztával, és hiába a két ősöreg Doublelift, illetve Yellowstar, úgy egyszerűen, hogy a tapasztalat nem minden. Legalábbis ez a meccs mindenképpen ezt mutatta meg nekünk, és tényleg nem siették el, azért azt hozzá kell tenni. És tudod, mi a legdurvább? Emlékszem, még külön kiemeltet, hogy ho-ho, ez volt Darshan első gyilkossága. Ugye a mérkőzésen nagyon-nagyon sok elég csak támogatásokkal, illetve nyilván temérdektelen farm mennyiséggel rendelkezett. Most képzeld el, hogyha ez a Jax még gyilkosságot is kap. Ez a meccs akkor valószínűleg egy 5-10 perccel rövidebb lett volna. Minden esetre még így is, tehát hogy ennyire nem kapott semmit gyakorlatilag felső ösvényesként a farmon kívül tényleg, még így is hatalmas nyomást tudott gyakorolni a TSM-re a meccsen szinte végig. És hiába megölhetetlen Mundo, egész egyszerűen nem tudott annyi problémát okozni a CLG oldalán, hogy foglalkozni kelljen vele. Ráadásul Sixxayt is nagyon jól biztonságban tudták tartani, tehát Afromónak a bárgya, vagy bárnak az Afromúja, az megint zseniális, volt. Egyszerűen azok a kábítások és a végső képességek nagyon szépen jöttek. Majdnem mindig betaláltak egyébként a kulcsfontosságú emberekre. A TSM oldalán egyébként nagyon szépek voltak a reakciódok, mind Bjergsennek, mind pedig Doublelift-nek, ugye nem egy túlvilági hívást, illetve Bardult itt, meg egyéb tömegrétő képességet nagyon szépen leragáltak, vagy az anya homokórájával, vagy a Bjergsen oldaláról, vagy egy-egy villanással, de még ez se volt elég. És ami nekem még nagyon kifejezetten tetszett, ugye pont az ilyen időzített képességet, mind az anya homokórájával, vagy például Bardnak a végső képessége, egy ilyen felhevült pillanatban nagyon nehéz megjósolni, vagy megsatszolni azt az időt, hogy mikor, melyik pillanatban jár le, és X-Mity szinte mindig bekúszott a megfelelő pillanatba, ugye a Bardultiba, és abban a pillanatban, hogy végre lett, tudta, hogy mikor kell egyből felérkeznie. Ez az, amit tényleg ekkora nyomás alatt könnyű elfelejteni, de neki minden egyes alkalommal sikerült. És hát így, hogy Bardulti feldobás X-Mity-től, feldobás ugye a túlvilági hívástól, a TSM egyszerűen nem tudott reagálni ezekre a kezdeményezésekre. És beszéltünk Mundóról, legalábbis egy pár szor elég említetted, de mennyire érzed azt, hogy ez egy jó választás volt? Mert Hunter túl sokat a mérkőzés azért nem csinált, lássuk be. Nem. Próbálta feltartani Jaxet, általában az életének nagy része elfizetett érte, Jax úgy szintén, Jax akkor halt meg, ha Bjergsen tudott jönni, de nem tudjuk, hogy ez a választás életképes-e. Nem magával a választás életképessége volt szerintem, baj, inkább ebbe a csapatba nem annyira illett bele. Igen, viszont ezzel át is adjuk a szót az elemzői asztalnak, ha már van, akkor inkább elemezzék ki ők, hogy mi is történt a mérkőzésen. Mi meg térünk vissza hamarosan. Sziasztok! Sziasztok. Üdvözlünk minden kedves nézőt, itt az a magyar elemzői asztalnál, ugye Észak-Amerikában járunk, tavaszi évad, és túl vagyunk az első mérkőzésen, TSM, Cloud9, és úgy néz ki, hogy nincs új a nap alatt, legalábbis, hogyha az előző döntőt nézzük, ugye a nyári évadnak a döntője, szintén ez a mérkőzés volt, CLG győztes,
Nem tudod válaszolni most a TSM, tehát a revansot nem vehette az új csapaton, ugye hát átalakításokon még azért picit látszik, én úgy gondolom a TSM-nél, hogy azért az összhang még nem feltétlen van meg mindenhol, mindenkinél. Ezt abból is gondolom, mert azért a TSM-nek is jó volt a csapat összeállítása, kezdődött egy Alisterrel, aki csapatküzdelmekben, több emberes csapatküzdelmekben nagyon-nagyon hasznos tud lenni, tényleg ott tud tankolni az ő ultiának köszönhetően, és amíg ugye feldob, porrá zúz, addig ott lehet pont egy Tristanával jól helyezkedni, és gyorsan, gyors tüzelő ágyújával levöldözgetni mindenkit, illetve akár ott a Björgzön, aki szintén kártyáival le tudta volna sebezni, és azért volt sebzés Björzönbe, nagyon szépen, de egyszerűen a másik oldalról pedig, hát nem lehet mit csinálni egy Jackson, mert hogyha ő elkezdi pörgetni a kis kalapácsát, akkor biztos, hogy érkezik majd valami kis meglepetés, egy kis kábítás, illetve azért ki kell emelni, hogy most Amerikában is láthattunk már egy jó Lisandro játékot, Huhi nagyon, kifejezetten jól játszott. Nagyon jól játszott vele Huhi. És azt tetszett, ahogy Huhi megmutatta, hogyan kell 6.1-es Lisandrát játszani. Mert amit láttunk Európában, egyetlen egy kivétele, az mind a régi, előző szezonra jellemző Lisandra volt. Az, amit ki is emeltek, ugye Nono és Iovine, hogy nem korokpálcájával kezdünk, mert nem azzal kezdünk, mert a játék elején van a hangsúly így, főleg ugye nyilván a Mundo választás miatt, de egy Morellon, amikor jöhet, amúgy még a jégkirálynő is jöhetett volna, de igen. Pont ez a lényeg, hogy a játék későbbi szakaszában úgyis szinte ugyanazok a tárgyaid lesznek végig, nagyon kevés a fluktuáció, de hogy milyen sorrendben állítod össze, az baromira fontos, mert a játék elején van a hangsúly, és ezt Huhi tökéletesen kihasználta, és azok a fagyos sírok, meg jégösvények, meg minden, tökéletes volt, bement, magára használta el, így a figyelmet magára vonta, lassított vele, sebzett vele, ő vele nem tudtak mit kezdeni, és mivel a homokora is hamar megvolt, így gyakorlatilag 6 másodperce kivette magát a játékból, miközben kiosztotta a sebzését egyszer. És milyen lövész volt, hogy egy Kalista, aki a Ruan hurikánja után már ugye területre is tudott sebezni, és ő is rettentő gyorsan dobálgatta a dárdáit, és így ugye nem elég, hogy Smithinél volt egy sújtás, még azért a Kalista is. Láttuk egyszer lehozott egyedül egy sárkányt, de a balonnál is azért sokkal megnyugtatóbb egy olyan helyzet, hogyha kvázi kettő sújtásom van. És igen, láttuk végre az első 5 sárkányos lángolást. De tényleg Amerika, Észak-Amerika nem hazudtolta meg önmagát. Tehát az Istenért sem játszanának rövidebb meccset, tehát illetve, szerintem illetve megbeszélik. És az meg a második fele, hogy tényleg a sárkányok, jó, mondjuk nem hozott el egyes a TSM, tehát nem tudott rá reagálni, ezért az 5-öt ki lehetett használni, mert ugye viszonylag hamar lelőtte az első sárkányát is, megszerezte hamar a CLG, tehát erre a nagyon nagy és nagyon fontos célpontra a hangsúlyt jól helyezte a CLG, a TSM pedig nem tudott rá reagálni. Itt a hosszátom meccsnek egy picit azért egyébként abban látom, vagy ott, ahogy a meccset így néztem, hogy a CLG nem akart belefutni olyan hibákba, hogy tényleg előre fejjel a falnak, és nem érdekes. Tehát az all-int azt nagyon ritkán húzták meg, és inkább kivárták azokat a pillanatokat, amikor vagy el tudtak temetni egy TSM-es játékost, vagy jobban tudtak helyezkedni, vagy esetleg például Darsan nagyon szépen, amikor kivárt a középső ösvényen, és onnan egy villanás kábítással a menekülő TSM-eseket még megállította. Tehát én úgy látom, hogy a CLG most egy picit okosabban játszott, és türelmesebben. És ez a türelem, és ez az egész játék meghozta úgy a gyümölcsét, hogy meg tudták nyerni a meccset, még hogyha ehhez kellett 40x perc. Igen, és azt a bárdot pedig, amivel Afromo játszott, az tényleg aranyba kellene foglalni, mert amit ő művelt ezen a mérkőzésen, az szinte mondanám azt, hogy tökéletes volt, tehát nem tudta megbüntetni a TSM a bárd választást, ezt a mobilis folyamatosan rohangálok össze-vissza hős, tökéletesen jól tényleg kihasználta azok a varázsutak, amikkel el tudott csúszdázni, és pont az az akció például, amit kiemeltél Darsannal, ahogy középen érkezett, én már elképzeltem a fülembe azt a hangzavart, ami ment ott a saját Teamspeak-ükön, hogy biztos. Figyelj,
Afromó, tartsd fel őket, csinálj valamit. Jó, becsúszdázott mindenki, jó, nézd már egy bár, itt a Jax, tesó, és ennyi. Szóval nagyon jó volt a kommunikáció, az összhang a CIG-nél. Én úgy gondolom, hogy ez egy megérdemelt győzelem volt az ő részükről. Igen, és ugye pont azért nagyon mobilisak voltak. Egyrészt a két teleportos kihasználással, ami a másik oldalon is megvolt természetesen Björksonnek a végső képességével, de attól függetlenül még volt egy Rexájuk, aki szintén ugye nagyon gyorsan tudja ledolgozni a távolságot, tehát ilyen szinten a mobilitás abszolút megvolt. És Huhi, aki valamilyen szinten szerintem a meccs embere volt, ő azért majdnem minden fagyos sírt úgy tudta elhasználni, hogy 2-3 ember legyen abban a területben, ami lassít és sebez, tehát egyszerűen szenzációs volt, és tényleg azzal, hogy korán meg tudta venni a Zonya homokóráját, így nagyon sok időre ki tudta venni magát, úgy a játékból sebezhetetlen volt, és Afrumu pedig tényleg nagyon szépen játszotta a csalit, hogy akkor én előre megyek, ezt nyugodtan meg is teheti köszönhetően ugye a kávításának, illetve a kis csúszdáinak, mert azért viszonylag jól tudott elmenekülni, párszor azért ő is meghalt, de ez semmit nem von le abból a játékból, amit azért mutatott nekünk, és ő talán, ha tényleg kijelenthetjük, hogy ő az egyetlen olyan magabiztos bárdjátékos profi szinten, akinél tényleg, hogyha elhozod a bárdot, és nem véletlen, hogy például nyáron tiltották is ellen. Tehát azért volt erre alkalom, nem is egy, hogy bár tiltást kellett alkalmazni a Afrumu ellen. Abszolút, ez érthető. Most láthattuk is, hogy miért kellett volna esetleg most is ezt alkalmazni. Minden esetre én még amit meg szeretnék jegyezni, és ami tényleg ez az okos játék a CIG-től. Hogyha belegondolunk, ott volt egy Dr. Mundo is, ugye, a TSM oldalán, akiről mindenki azt mondja, hogy úristen, hát az kész, az egy agybaj, az egy bug a játékban, főleg a későbbi részében, amikor eljut egy 40 percig, akkor megállíthatatlan fal, meg ilyenek. Hát kérlek szépen, a CIG megállította, mert hogyha valakihez közel akart kerülni Hauncer, akkor pont a tárgy választásai következtében nem tudott megfelelő sebzést, ellenállást úgymond összedolgozni magának, de nem is lehet, amikor ennyire vegyes amúgy a sebzése alapvetően egy csapatnak, mint amilyen a CLG volt, de mivel most már gyakorlatilag a felső emeleten is mutatnak, hogy szünetet kéne elrendelnünk, köszönjük srácok, láttuk, ezért el is köszönünk, és érkezünk és vissza. Ne menjetek sehova, mert Cloud9 és az új csapat, az Immortals, aki eddig is Hunit szerette, akkor az most maradjon és jöjjön, mert új csapat és Cloud9, aki szintén jól játszott a világbajnokságon. Holó, holó!